Berki Krisztián párja szereti megőrizni barnaságát. Vendégünk Hódi Pamela és dr. Vas Ilona Börte. Jó reggelt, sziasztok! Jó reggelt, mint kiderült, egy igazi D-vitamin junkie voltál. Mind elárultad nekünk itt a szünetben, hogy heti kétszer jártál. De rendes vagy, jó veled amúgy privátban beszélgetni, komolyan. 15 percre mentél, azért doktornő, mit de szól most ehhez? Már, igen, most már változás. Most már változás, csak mert nincs időm, egyébként lehet, hogy mennék. Többet. Mennyire egészségtelen ez az életmód? Nagyon egészségtelen, egyáltalán nem helyeslem a heti kettőt, de még a heti egyet sem, mert a rendszeres szoláriumozás körülbelül 10-szeresére növeli a későbbi bőrrák kockázatát. Ez nagyon nagy arány. Akár a heti egy alkalom is? A heti egy az rendszeresnek számít, igen. Hogyha mégis azért azt mondom, hogy szerintem a nők, lehet, hogy férfiak is elmennek heti egyszer szoláriumba, akkor hány percre menjenek? Hogyha már rossz utat követnek, akkor minden kevesebb? Én erre csak azt tudom mondani, hogy nulla. Jó, értem. Menjenek el, nézzenek körül, és menjenek haza. Se a bios szolárium, tehát hallunk most, hogy mindenféle... Nem. Semmilyen szoláriumot nem támogatunk. És a napozás? A napozást sem. A napozást sem. Egyre jobb. De természetesen nem tudjuk azt mondani, hogy valaki ne menjen nyaralni, és erről nincs is szó. Meg kell védeni a bőrünket, ennek megvannak a módszerei. Akár hány faktoros krémeket használjunk? Magas faktorszámút javaslunk. Az mit akar? Gyerekeknél legyen 30-50? 30-50, igen. Akinek nagyon világos a bőre, annak 50-50 plusz. Akinek sötétebb bőrtípusa van, annak alacsonyabb faktorszámú is elég, de megfelelő mennyiségben és megfelelő időközönként kell használni ezeket a készítményeket. Vannak olyan készítmények, ugye, amik faktorizáltak, de olajak, tehát közben barnítanak. Azzal mi a helyzet? Van, felteszem a kérdés helyette. Egyébként én ezt a fajta krémet, amiben olaj is van, azt szívesen felkenem. Az a baj, hogy én nagyon-nagyon rossz vagyok ebben, mert én szolizni járok, napozni, nem igazán tudok, mióta anyuka vagyok, mert hogy állandóan a gyerek után mászkálok, a gyerekemet bekenem, sőt még a Krisztiánt is, magamat nem, viszont hogyha és olajos... Faktoros krémről beszélünk. Tessék, egy faktoros krémmel. Igen, viszont hogyha olajos hatása van, azzal bekenem magam, mert hogy fénylik a bőröm, és tök jó, de én abszolút nem figyelek erre oda. Az a baj, hogy én nem szeretem, hogyha fehér vagyok. Rosszul vagyok tőle. Igen, ezzel sokan vannak így, és van is egy betegség, mondjuk így ez a tanorexia, ugye, ami pont ezt jelenti? Így van. Ez azt jelenti, hogy mindig fehérnek látja magát, még akkor is, hogyha naponta szoláriumba jár, és vannak olyanok, akik naponta kétszer is elmennek szoláriumba. Kiderült, hogy nem vagyok beteg, mert egyébként én barnának látom magam. Valahogy nincsen ilyen önképzavarom, hogy úristen, még mindig fehér vagyok, aztán közben már nem lehet különbséget. És itt közben már látjuk is a kivetítőn, hogy ez nem csak itthon, hanem világsztárokat is érint. Ez Krisztián Aguilera. Látjuk, igen, hogy őszintén narancssárga szegény, ez nem egy szerencsés. Donald Trump is egyébként hasonló színnel rendelkezik. Szerintem nem is egy szép szín egyébként. Nem, igen, ez nem. De például Victoria Beckham vagy Brad Pitt is hódol ennek a szenvedélynek. A lényege az, hogy a rendszeres szoláriumozás kapcsán endorfin szabadul fel. Az endorfin pedig, mint tudjuk, boldogsághormon, de ezt hozzá lehet jutni egy jó nagy futással is, vagy el lehet menni. Teljes test hidegterápiára. Láttad Pamelát? Egy jó nagy futásra. Pamelát, egy jó nagy futásra. De jó. És ott a D-vitamin, amit ugye, hát a D-vitamin, jaj, de jó, a naptól meg a szolitól lesz. Hogyan vigyük be, ha nem a D-vitaminra szükség van. Ha napon vagyunk, akkor a reggeli órákban 10-15 percet éri a karunkat, lábunkat, akkor ez pont elég. Ez elég. Így van, a napi D-vitamin képzéshez. Az arcunkat nem? Téli, hát az arcunkat azt automatikusan éri általában. Hát csak mondta, hogy a kezünket, lábunkat. Ugye? Igen, mert az arányokat akartam érzékeltetni. De téli időszakban szükség van a D-vitamin pótlásra. És az vitamin formájában, zöldség, gyümölcs formájában? A zöldség, gyümölcs többnyire nem elegendő. Nem tudunk olyan mennyiséget megenni belőle, de vitamin formájában érdemes bevinni. Egyébként szoláriumban kapunk D-vitamint? Tehát, hogyha szoláriumot használunk, akkor D-vitamint kap a szervezet? A szoláriumoknál a nagy része UVA, annak a sugárzásnak, amit kapunk, a D-vitamin képzéshez pedig inkább UVB kell, tehát gyakorlatilag nem, vagy nem azt a mennyiséget, amit gondolunk. Hát akkor nem ezért jársz szoliba. Emiatt senki nem menjen szoláriumba. Igen. Jézusom, mennyire elhatárolódunk egyébként. És mi a helyzet az anyajegyekkel? A Pamela, ahogy említette, te jársz rendszeresen. Igen, és én ezért vettem egy picit vissza a szoláriumozásba, tehát én nem járok el heti kétszer, háromszor, négyszer. Heti egyszer megpróbálok elmenni. Én nagyon boldog vagyok utána. Hány percre mész el? Most újra kezdtem, hogy a nyáron én nem jártam.
és most 12-vel kezdtem, most felmentem 14-re, és de én nem szoktam. Bőrgyógyászok így, Jézusom. Igen, nekem egy a problémám. Találkozunk egy-két év múlva. Hogy anyajegyem viszont egyre több jön ki. És nem tudom, hogy a napozástól, vagy a szoláriumtól, de hajlamos vagyok arra, hogy tele leszek anyajegyekkel sajnos. De azok elmúlnak, vagy megmaradnak? Hát megmaradnak. Mind a kettőtől, a naptól és szoláriumtól is szaporod az anyajegyek száma, de a genetikai hajlam is természetesen kell hozzá, hogy valakin sok anyajegy legyen. Milyen rendszeresen járjunk szűrésre? Évente javasoljuk, ha valakinek nincs különösebb problémája, digitális dermatoszkóppal szűrjük az anyajegyeket, ahol el tudjuk menteni azoknak a képét, amit problémásnak ítélünk, és egy év múlva, vagy hogyha úgy ítéljük meg 3 hónap múlva, vagy 1/2 év múlva, visszajön a páciensünk, és össze tudjuk hasonlítani a két képet, meg tudjuk mondani, hogy esetleg változott-e, és szükség van eltávolításra. Hát, Pamela, látom, ez egy kicsit úgy az összetört. Igen, mert én tervezem, hogy elmegyek egyébként bőrgyógyászhoz, és mondjuk én meg is nézettem 1/2 éve, Natikának is egyébként van itt egy oldalt, azt is megnézettem, úgyhogy én erre azért odafigyelek, tehát tudom, hogy persze nem egészséges a szolárium, de akkor is üzni fogom sajnos. Úgyhogy én megnézettem az anyajegyeimet, minden rendben van, úgyhogy én készülök is leszedetni őket, mert irtózom tőlük. Nagyon sok sztárnak egyébként, most lehet, hogy most képen nincs, de Hugh Jackmannek egyébként szintén volt, illetve van is bőrrák. Igen, neki az orrán van, és rendszeresen műteni is szokták. Tehát mondjuk, mint tudjuk, ő ausztrál állampolgár, és ő nagyon szeret szörfözni, pedingelni, stb. Szóval igen, a nap kicsit megsütötte. Lehet, és hogy akkor ez ennek a hatásával alakul ki. Milyen anyajegyekre figyeljünk? Tehát inkább ezek a kitüremkedőek, vagy laposak, vagy terjed, vagy mire figyelhetünk, mi mit vegyünk észre időben? Arra kell figyelni, hogyha van egy anyajegyünk, ami az idők során változni kezd, nőni kezd, viszketni kezd, sötétebbé válik, esetleg világos folt jelenik meg benne, és viszket. A viszketés egy korai jel, ez nagyon fontos erre odafigyelni, de hogyha egy új anyajegyünk jelenik meg, ami eddig nem volt ott, észrevesszük, hogy kis fekete pötty, ami folyamatosan növekszik, akkor azon el kell jönni bőrgyógyászhoz. De azt mit jelent, hogyha például elkezd viszketni? Mert mondjuk nekem itt van egy, ami mostanában jött ki, és hogyha mondjuk érzem, hogy szokott viszketni, akkor az mit jelent? Igen, mert látom a doktornői között. Igen, látom. Azt jelenti, hogy ott a sejtek mozognak, és emiatt a bőr viszketni kezd. Azt hittem, hát nincs nyugta ennek az anyajegynek. Köszönjük szépen, hogy eljöttek, eljöttetek hozzá. Vigyázz magadra, ne szólítsd túl sokat. Rendben. Köszönjük szépen. Köszönjük.